Sziasztok! Mi vagyunk itt a Pizza Boy, én vagyok a Pizza Boy, és megvan a nyertesünk. Gyerünk, nézzük meg, ki az. Hello, sziasztok! Ez egy nagyon nagy meglepetés lesz nektek, nyertetek egy ingyen pizzát a Pizza Boy-tól. Tessék, kóstoljátok meg mindenféleképpen. Te is, ne vigyorog. Guszti megkóstolja, érzem. Fú, de jól néz ki az ingyen pizza, mi? Ez a Pizza Boy szórólap. Most egy középiskolába megyünk be, és megnézzük, hogy a gyerekek mennyire szeretik a pizzát, és mennyire szeretik a fejükre kenni. Meg fogjuk kérdezni őket. Ó, srácok, egy pillanatra álljatok meg, légy szíves. Sziasztok, én vagyok a Pizza Boy, és kaptok egy ingyen pizzát. És mennyire szeretitek a pizzát? Nagyon szeretjük. 10-es skálán mennyire? 10-ből 10. A fejedre is kennéd akkor? Hát persze, simán. És ti ne csak ő legyen a kommunikatív. Persze, én is a fejemre kennem. Ó, de jó. A helynekem foglalkozó helyre térünk be, egy rendkívül hangulatos miskolci hely, ami elnyerte a tetszésemet, és úgy döntöttem, hogy itt sorsolom ki a következő pizzát. Megérkeztünk a bejárathoz, ki is van írva egy bejárat, ezért most bemegyünk a bejáraton. Hatalmas szerencsében van részletek. Nyertetek egy ingyen pizzát. Én vagyok a Pizza Boy a Pizza Boy-tól. Szeretném ezt neked átnyújtani. Mesélj valamit a pizzáról. Hol találtak ki a pizzát? Olaszországban, így van, 5-ös. Becsöngettünk egy lakásba, és egy vállalkozó szellemű lakó azt mondta, hogy bejöhetünk. Hát majd meglátjuk, hogy ez hogyan fog neki tetszeni. Menjünk be. Hello, szia! Én a Pizza Boy vagyok a Pizza Boy-tól. Nyertél egy ingyen pizzát, egy 25-ös ingyen pizzát, 32-es ingyen pizzát nyertél a Pizza Boy-tól. És egy jó ananászos, ezt úgy látom. Mennyire szeretette a pizzát, vagy szereted egyáltalán? Szóval ez most egy kellemes meglepetés volt, vagy inkább egy kelletlen? Imádom a pizzát, ez egy kimondottan finom pizza. Most egy szépségszalon fodrászatra esett a választásom, menjünk is be, nézzük meg, hogy ki fogja nyerni a pizzát. Gratulálok Önöknek, mert megnyertek egy ingyen pizzát a Pizza Boy jó voltából, és én vagyok a Pizza Boy, ezt szeretném átadni. Ó, egy jó szalám is lett a vége. Hát ez gyönyörű. Kóstoljuk meg. Lányok, Lányok, gyertek, kóstoljuk meg a pizzát. kóstoljuk már meg a pizzát, jó? Finom? Nagyon-nagyon fincsi. A pizzaszósz az valamilyen fodrászati segédeszköz lehetne egy innovatív világban? Nem. Miért nem? De lehetne, mert van benne egy kis olaj, gondolom, egy kis olívaolaj. Igen? Valami hasonló, és az nagyon jó a hajra különben. Szép, fényes lesz. Szával nem annyira, de... Hát attól lesz extra.